Ez egy nemzetközi Európai Uniós támogatással megvalósult Erasmus Plus program. Szerb, szlovén és osztrák iskolák és bábszínháznak vesznek részt a demokráciának és a bábszínháznak a közoktatásban való népszerűsítésében. Borzasztóan nehéz. Nagyon tehát, nehéz. Az, hogy egy másik testet kell életre keltenünk, tehát hogy nem elég, hogy néha az is a nehezünkre esik, hogy a sajátunkat életre keltsük, de most egy teljesen másikat kell akár többen életre keltenünk, mert ez bábtól függ, hogy hányan vagyunk. Hát alapvetően ugye új technikákkal kezdtünk el dolgozni, bábozással meg maszkokkal eddig szerintem egyikünk sem dolgozott még ilyenekkel, de pont az amiatt, mert nagyon jó báb, színház, oktatók jöttek hozzánk, ezért igazából eléggé megkönnyítették a dolgunkat. Őszik középen! Ilyen taksot! Egy pohár konyak, vagy nem tudom. Számomra hatalomgyakorlás minden nem most. De vajon hogyan élik meg az én kis kedvenceim? Cézár, Néró, gyertek ide! És ez nagyon jó. Ciráki Judit által kerültünk bele ebbe a projektbe, a kollégámmal, Barna Zsomborral. Ciráki Judit megkeresett engem, aki régen a Budapest Bábszínházban kollégák voltunk, és mondta, hogy a Vörösmarty Mihály Gimnáziumban lesz ez az Erasmus program, és hát én nagyon örültem, mert én itt végeztem, annó én is drámatagozaton, és hát ez egy elég jó érzés volt, hogy visszajöhetek ide. Úgyhogy hát így indult már, nem is tudom mikor, hát egy jó éve talán, amikor először megkeresett. És tulajdonképpen mi vagyunk az ilyen bábos segédlet ebbe az egészbe. Ennek a projektnek ugye az a címe, hogy Democracy and Puppetry, szóval a demokráciával és a bábozással foglalkozik. A demokráciáról beszélünk a bábozáson keresztül, és próbálunk a srácoknak néhány ilyen bábos alapdolgot átadni, és a bábos gondolkozás alapjait felvázolni nekik. És hát ez alapján csináltak ők jelenetet a demokráciáról, vagy erről a témáról. Nagyon színes és nagyon sokféle gondolat jött belőlük, és elképesztő kreatívak, és nagyon sok minden jelenik meg ebbe az egész előadásba. Alapvetően maszkokkal és búnrakubábokkal foglalkoztunk velük. Perényi Balázs a projektnek a fő rendezője, és mi vagyunk ott mellette, mondom, mint ilyen bábos segédlet, és hát nagyon, nagyon izgatottak vagyunk, hogy ez hogy fog kisülni. Na figyeljetek, az első dologban lenne a kutyás, és ott az van, hogy én lehet, hogy a formát meg beajánlom nektek. Mert ebben azt mondom, a gondolat az, hogy mit teszünk meg az állatokkal, és vannak olyanok, akik tényleg állatsorban vannak, sőt az emberiség történet során az emberek legtöbbször állatsorban voltak. Megszabták, hogy mikor legyenek, mikor játszanak, stb. Szerintem ez egy marha erős gondolat. És szerintem azt kéne csinálni, hogy nem tudom, hogy a bábokkal csinálható le, hogy emberbábok hogy persze van egy kutatás, és igyekszem olyan anyagokat keresni a demokráciáról, szabadságról, szabadságjogokról, amely anyagok őket is inspirálhatják, és őket is biztattam kutatásra, hogy olvassanak ebben a témában, vagy hogy valahogy megfogalmazzák a saját viszonyukat ehhez a kérdéshez. Írtak is, igen, arról, hogy milyen az, amikor ők hatalmi helyzetben voltak, milyen az, amikor rajtuk gyakorolták a hatalmat, illetve írtak szlemmeket, szövegeket arról, hogy miről dönthetnek, mi áll szabadságukban. Tehát egy picit megpróbálni ezt nem ilyen tágan és általánosan értelmezni, hanem szűken és saját magukra, hogy mit is jelent számukra a szabadság, és mit jelentenek a szabadságjogok. Hogy azért nagyon jó ez a közösségi színházi forma, mert figyelj, rövid, nagyon intenzív fókuszba kerülés, és folyamatos jelenlét van. De hogy folyamatosan dolgod van. Vagy azért van dolgod, az biztos, hogy telefonnal legyen a kezetekben, amennyire majd a szöveget hozzá belőle, oké? Jó? Azért lehet. Figyeljetek, mert most a nagy ívűt mondom, Bálint, sokszor fogom mondani. Iszonyatosan nem mindegy, hogy milyen minőségben vagy jelen. Már az sem mindegy, hogy hogyan figyelsz. Ahogy mondták a zsombiék,
hogy ahogy a bábnál a tekintet reflektor, vagy lámpa, ugyanúgy az élő színészetben is a te figyelmet fókuszál, és viszi oda a néző figyelmét. Neked folyamatosan van egy kottád, 30 percig, ami ilyen hosszú lesz az előadás. Sűrű lesz és ütés. Tömény, kb. 56 fokos, hogyha pálinkában mérjük, vagy a rumba. Jó, tehát folyamatosan. És arra törekedjetek, lesz egy csomó kórusos akció, amikor nem csak nézel, hanem valamilyen módon a közegét teremted annak, aki megnyilvánul. Akkor iszonyatosan exhibicionista, szemérmetlen és magamutogató módon legyél az, akire figyelni muszáj. Hát már hosszú évtizedek óta a Vörösmarty, mondhatom azt, hogy nevelési céljául tűzi ki azt, hogy minden idejáró diák az képviselni tudja saját magát, a saját értékrendjét, hogy érzékenyek legyenek egymásra, egymás gondolataira és adott esetben másságára is, és ne csak érzékenyek legyenek, hanem hatékonyan együtt is tudjanak működni. Én azt gondolom, hogy amikor megtudtuk és meghallottuk ezt a projektet, akkor ezért is mertünk vállalkozni rá. Szerencsére valamennyi tanárunk olyan, hogy nem csak beszélünk a demokráciáról, és nem csak gondolkodunk róla, hanem valóban a mindennapi tanítási órák során is partnerként tekintjük a diákokat, együttműködünk velük, és talán ennek köszönhető az, hogy nem csak a színjátszás terén, de a tudományokban, különböző iskolai angol versenyekben is kiemelkedő eredményeket érnek el a diákok. Egész egyszerűen azért, mert a saját belső motorjukat próbáljuk felébreszteni, hogy saját magukat fejlesszék, saját magukért álljanak ki. Úgyhogy ez a program ilyen szempontból nagyon passzolt, és nagyon örülök neki, hogy az a sok minden, amivel ezek a fiatalok találkoznak, akár a szüleik révén, akár a saját bőrükön keresztül a világból, az most egy picikét kapott lenyomatot, kapott művészi formát, kicsit ki tudták magukból beszélni. Azt hiszem, hogy ettől sokkal emberi felnőttek lesznek. Ez a Vörösmarty előadás kiváló abból a szempontból, hogy a gyerekek rendkívül felkészültek, kitűnő mozgáskészségük van, több hangszeren játszanak, gyönyörű az énekhangjuk, és most egy újfajta készséggel is bővült az ő művészeti tudásuk, a bábmozgatás és bábszínészettel. Szerintem kitűnő lehetőség volt mindannyiunknak. Én is nagyon sokat tanultam a programból, és a gyerekek is nagyon sokat fejlődtek ez alatt az idő alatt. Hát a demokrácia az mint téma nyilván fontos, meg annyiban, hogy ameddig mi most itt vagyunk 16-17 évesen, nem ilyen dolgokon gondolkoztunk alapvetően, nyilván színház, meg politika, meg a saját jövőnk, meg nem tudom, de hogy ilyen ennyire belemenni nem gondoltunk magunktól. És hogy így feszegetjük, meg bontogatjuk a témát, az izgalmas, meg jó, meg hozzánk ad sokat. Hát, hogy őszinte legyek, tőlem eléggé távol áll ez a téma, én nem nagyon szoktam ezzel foglalkozni, úgyhogy hát elég furcsa volt nekem, amikor először erről kezdtünk el beszélni. Viszont már egész évben, amióta megtudtuk, hogy jelentkezni fogunk az Erasmusra, azóta a tanárokkal folyamatosan foglalkozunk a demokráciának a különböző módjaival, és ezért igazából én már eléggé ráálltam az év alatt, úgyhogy most már eléggé képben vagyok. De szerintem a többiek is így vannak ezzel. Egy olyan lenne még, ami iszonyatosan kéne, és én nagyon szeretem, és nagyon-nagyon kapcsolódik, és tudom is, hogy hol lenne. Yeah.
Szóval most például egy olyannal dolgozunk a Szájfényes jelenetben, amit egyszerre 3-an kell mozgatnunk, és ahhoz, hogy összehangoljuk ezeket a mozdulatokat, ahhoz rengeteget kell gyakorolni. Ráadásul ugye egy kis asztal mögött is vagyunk, szóval nagyon-nagyon kell odafigyelnünk a másikra, hogy egyszerre mozduljunk, hogy elférjünk, hogy mindenkinek legyen helye, hogy mindenki látszódjon, úgyhogy abszolút ez egy kihívás, de szerintem élvezzük, hogy új technikákat tanulhatunk. Az ott Szájfény! Kipróbálhatom? Persze, tessék! Oké, akkor most beállunk. Micsoda? Ne, kérlek, ne! Milyen gonosz vagy? Könyörgöm, bármit megteszünk, csak ne állj be minket. Álló! A barát voltam! Jó, akkor mostantól a szolgáim vagytok. És ha természetesen játszunk, én leszek a főnök, és ha nem engedelmes lettek, akkor beállok titeket az okó néninek. Azzal tartja sakban, hogy valami tud róla és zsarolja, az egy alapvető emberi viselkedés és alkalom természetes. Én ebben érzem azt, hogy ez az a szint, amiről beszéltünk, hogy politizál is a dolog, de nem úgy, hogy azt mondjuk, hogy fúj, hanem hogy milyen az, amikor valaki azért nem tervez dolgokat, és közben meg tök jó ágat lenne, hogy még 3 kislábbá hintázik a színpadon. Kaptunk témát, kellett egy novellát írnunk, amikor nálunk volt a hatalom, és kellett egy novellát írnunk, amikor ránk gyakoroltak hatalmat, és ugye ezeket mindenki megírta, és ezek közül vegyesen választott ki a tanár úr 8-at. Amikor a történeteket kellett írni, nem tudtuk, hogy ilyen célból kell őket megírni. És amikor kiválasztották az enyémet, akkor nagyon meglepődtem, mert hogy ugye mondták, hogy színpadra kell vinni, és hát először arra gondoltam, hogy ilyen hangyás történetet színpadra vinni, az elég érdekes lesz. De nagyon jó instrukciókat kaptunk, úgyhogy igazából elég hamar ki tudtuk már találni a kivitelezés módját. Oké, akkor így 4-en menjetek, jó? Jó? Örülsz neki? Kérdés, hogy volt-e egy másodpercnyi szünet a válasz előtt? Meg hát ugye mi 3-an így nagyon jóban vagyunk, szóval ez így pont jól jött ki, hogy könnyen tudunk együtt dolgozni. Ugye az egész osztályból írtak, és nem gondoltam, hogy az enyém is bekerül, de jó, hát jó érzés. Aztán mondtam, hogy király vagyok. Király, aki bármit megtehet. Úgy kezdődött, hogy parasztlegény voltam, de megmentettem egy szép királylány, és király lett belőlem. Így, jó, tévében, és maradok, ez jó volt, de csak az egyik lábra, mit csinálok? És minden nagyon mindig mozgásban legyünk, és aki szeretnék minden, az amúgy, az jó. Ez jó! És megakasztott elég vagyok. Ez az. Most már Isten erre a szöveget. Minden táncos, várjuk a 4-es baletterembe. Még egyetek eljöttem, majd szalonba. Egy kicsit kuncogat. Oké? Arra törekedtünk, hogy ne legyen absztrakt és nehéz, hanem hogy konkrét legyen, és jelen való a saját életükben.
srác, nagyon sokféle személyiséggel, színes egyéniségek vannak az osztályban, szóval elképesztő energiát lehet tőlük kapni, szóval egy ilyen nagy energiabomba az egész osztály. Én azt láttam ez alatt közel egy év alatt, mert hogy nagyon sokat dolgoztunk rajta, és nagyon sok állomása volt igazándiból a készülő előadásnak. Azt láttam rajtuk, hogy egyre jobban értik egymás nyelvét, egyre gyorsabban megoldódnak azok a konfliktusnak vélt együttműködési összecsiszolódások, amik az elején lehet, hogy sokkal nagyobb és több időt vettek volna igénybe. Úgyhogy ez közösségileg is nagyon sokat segített a csapatnak, meg azt gondolom, hogy gondolkodásban. Tehát most már van egy olyan közös érték alapunk, ahonnan jó elindulni, és ahonnan sokkal nagyobb távlatokba tudunk majd lépni a következő 2 évben. Alapvetően az, hogy te irányítasz egy élettelen tárgyat, az már egyfajta hatalmat ad. És hogyha ezen belül például itt van ez a bunrakubáb, amit ugye 3 ember mozgat egyszerre, és ott erős hierarchia van, tehát van egy főmozgató, és van 2 untermanja. És tehát például ott nincs olyan, hogy te untermanként ellent mondasz a főmozgatónak, mert akkor az egész, nem fog működni. Ez az egyik technika, amit úgy gondoltuk, hogy elég jól hasznosítható. Így a demokrácia különböző árnyalatait, hogy bemutassuk. Azt hiszem ez eléggé adekvát ehhez. Hát az fontos, hogy legyenek szabályok, amiket az emberek együtt hoznak meg, és amik alapján együtt tudnak működni, és akár megkönnyítik a saját és a másik életét, szóval ez nagyon fontos. Nálunk nagyon nincsen vezető igazából. Nincs. Amikor közösen dolgozunk egy projektben, mint osztály vagy mint csoport, akkor nyilván kialakul, hogy van 1-2 ember, akik automatikusan átveszik így a fő vezető szerepét, viszont ők sem a rendezőként funkcionálnak, hogy megmondják, hogy te ide mész, te oda mész, hanem elmondják az ő elképzelésüket, és a többiek meg szabadon beleszólnak, hogyha tetszik nekik. Én azt remélem, hogy demokratikusan jó oktatni, a másikra figyelve jó oktatni, a másiknak teret engedve jó oktatni, párbeszédben jó oktatni, közös gondolkodásban jó oktatni. Van egy platoni mondás, hogy a lélekben nem marad meg semmi belé erőszakolt ismeret. És ezt én így gondolom, hogy nem belé erőszakolni, hanem hogy megszülessen a gondolat, és az ő gondolataikat képviseljük aztán a színpadon. És így az oktatási helyzetekben is. Hát most ezáltal, a munka által közelebb érzem magam a demokráciához, mert hogy foglalkozunk vele, de nem tudom, mint politikailag, hogy mi lenne a legmegfelelőbb egy egész társadalomnak. Nyilvánvalóan a demokrácia, de az már egy személyes véleményem, hogy annak a valós megvalósulása az